megszüntetni, mert azt gondolom, hogy ennek nincs ebben a relációban létjogosultsága. Nincs, mert nagyon sok embernek nyilvánvalóan. Tehát, hogy mondjam neked, ahogy mondtad, ez egy borzasztó egyszerű dolog. Ha kiállsz a színpadra, és ugye egy estére azt látod, hogy mindenki meghalt a röhögéstől az alatt a 20 perc vagy 30 perc, amíg fenn voltál, akkor gyanús, hogy az emberek élvezik ezt a dolgot, amit mondtál, könnyű úgymond a visszajelzést feldolgozni, hanem is a technikai részét. És sose úgy jön, tehát a humoristák nem úgy szoktak lejönni amúgy a színpadra, ezt is el szeretném osztatni ezt a kételt, hogy ha olyan nevetés van, mint amit tényleg csak akkor, ha nevetők gázt fecskendeznek be egy terembe, tehát tényleg az, hogy két embert elvisznek, mert halálra nevették magát, és már csak a hullájuk fekszik ott, és tényleg még hazafelé és mindenki hangosan nevet, még akkor is úgy szoktak lejönni a humoristák a színpadról, hogy figyelj, ott azt, amikor arról beszéltem, hogy de az úgy, azt úgy értetted? Az úgy, hogy ez úgy rendben, és akkor egymásra szoktuk mondani, egymásnak vagyok a fókuszok, hogy kussolj már el, hát nem hallottad a végig, hogy